Sziasztok! A sminkemet az Iridina Duo szemcseppel kezdem, ami azonnal kifehéríti a fáradtságtól bevörösödött szemeimet. Ezután egy kis korrektort használok, ami elfedi a szem alatti sötét karikákat, illetve a bőrhibákat. Ha ez megvan, akkor jöhet az alapozó. Tudom, hogy nagyon sok lánynak, illetve hölgynek nincsen alapozó ecsete, ezért most én is kézzel viszem fel az arcomra, hogy megmutassam, így is kivitelezhető az alapozás. Hogy még természetesebb legyen a végeredmény, egy tömörvégű ecsettel átmegyek az arcomon. Most pedig következhet a szemünk. A szemöldökömet egy hosszantartó szemöldökformázott tollal kezdem el rajzolni, mivel az enyém elég hiányos. Ha ez megvan, akkor egy kis kefével átfésülöm a szemöldökömet, hogy egy picit finomítsak rajta, majd a hiányos részeket egy ferdevégű ecset segítségével és egy kis festékkel kitöltöm. Most pedig következhet a pirosító. Én ebből egy picit mindig többet szoktam feltenni, hiszen a púderrel és a púderecsettel egy picit finomítok rajta, ráadásul ugye a nap folyamán halványulni szokott a pirosítónk. Végezetül pedig következhet a rúzs.